Tisztelt képviselőasszony, tisztelt kolléganők, kedves képviselő urak! Tisztelettel köszöntök mindenkit ezen a mai rendes havi tanácsülésen. Elsősorban felkérem a frakcióvezetőket, hogy leesítsenek ülésvezető elnököt, hiszen Szakás László önkormányzati képviselő 3 hónapos ülésvezető mandátuma véget ér. Kérdezem először. Az rendes részéről Passzilagyi Zoltánt javasolom. Rendben. Az EMSZ részéről javaslat nincsen. Kérem, akkor szavazzanak róla, hogy a következő 3 hónapban az ülésvezető elnök Passzilagyi Zoltán legyen. Kérem, ki van mellette? Igen. Ki tartózkodik? Igen, ki van ellene? Köszönöm szépen. Frakcióvezető, parancsoljon, foglalja a helyet. És ezen a lábviselőket Köszönöm szépen, nagy szavazás. Polgármester úr ma mondta, hogy tanácsülést tartunk ma. 24-én arra volt összehívva a tanácsülés. 8 napi rendi pont szerepel rajta. Ugye itt napirendi pontokat elfogadjuk, volt egy jegyzésünk is a január 31-i ülésünkről. Ezzel kapcsolatosan kérem, hogyha valakinek valami hozzáfűzni valója van, akkor azt jelezze. Ha nincs, akkor kérem szavazzunk róla, tehát ki van mellett, hogy elfogadjuk a tetőből anyagot, kérem szavazzunk. Megfordult a jegyzőkönyv. Úgy mondtam, hogy azt a pillanatban szerepet a meghívóba, polgármester hogy így lesz-e. És ha így lesz, akkor azért nem így lesz. A 7-es napirendi pontot szeretnénk visszavonni, valamint betűzni 2 új napirendi pontot. Az egyiket a kórház ambulans rendelőinek a konceptuális jegyzékéről és tématervéről, másik pedig egy tulajdonban lévő közterület négyzetméterének a lecsökkentéséről. Köszönöm szépen, tehát akkor a mai ülésen 9 napirendi pontot tárgyalunk meg. Ki van mellette, hogy elfogadjuk ezt a javaslatot? Kérem szavazni, ki van mellette? Köszönöm szépen, ellenes tartózkodik. Nem senki, akkor kezdjük el. Polgármester úr, kérem ismertesse az első napirendi pontot. Tisztelt önkormányzati képviselők, az első napirendi pont Balogh-város költségvetésének a jóváhagyása a folyó esztendőre, és szeretném ezt bemutatni a kiküldött anyag mentén. Ugyanakkor természetesen nem minden egyes tételre térek ki, hiszen itt gyakorlatilag több ezer számot kellene ismertetni, nagy vonalakban szeretném ismertetni ezt a költségvetést. A bevételünk 77,3 millió lejből áll össze az idén, és ennek a nagy része 63 millió lej fejlesztési költségvetésre megy, a különbségre pedig működési költségekre megy. A jövedelmek a következőképpen állnak össze. A tavaly saját jövedelemből mindegy 4,5 millió lejt valósítottunk meg, ez a tavalyi költségvetésünknek mindegy 16,5%-a volt. Ez azt jelenti, hogy a hat településen élő összes cég és összes fizikai személy, amit befizet a város költségvetésébe, adó, illeték, különböző díjak formájában, az a összköltségvetésünknek tavaly 16,5%-át biztosította, emellé körülbelül 8,5 millió lejt tudtunk elkölteni beruházásokra, tehát minden egyes lakók és a cégek által befizetett adólejt 2-vel tudunk meg különböző beruházásoknál, és ezt el tudjuk költeni. Ezért a bevételi résznél ugyanazokkal az összegekkel kell számoljuk, mint a tavaly, és ezek nagyságrendileg ugyanazokon a sávban helyezkednek el, mint a tavaly. Ezekhez az összegekhez hozzájönnek azok az összegek, amelyet különböző visszaosztás folyamán kapunk, és ezeket, ha megengedik, akkor leülök, már jobban látom a laptopot, minden szeretném
ismertetni. Az idei esztendőben a személyi jövedelemadóból visszaosztást kapunk 4.697.000-re megyei pénzügyünk keresztül. Ugyancsak a megyei pénzügyünk keresztül 891.000-re, amely a személyi jövedelemadó 14%-ának a költségvetések pénzügy által kiegyenlítésére van számva, illetve a megyei tanácstól 4.130.000-re a költségvetésünk megfordítására, a személyi jövedelemadónak annak a 6%-ából, amelyet a megyei tanács osztít az önkormányzatok között. Szeretném a dolognak a dinamikát ismertetni, hogy ez az utolsó összeg például 2020-ban 500.000 volt, 21-ben 1 millió, 22-ben 1,5, a tavaly 1.780.000, tehát 20-hoz képest 4 év alatt az önkormányzatunk számára a megyei tanácstól kapott támogatás meg 8-szorozódott, tehát 800%-kal több mint 2020-ban. Ugyanakkor az áfából történt visszaosztásoknál 1.500.000-et kapnak fejkóta és a speciális nevelési igényű gyermekeink finanszírozására az iskolák, 2.185.000-et kapunk a szociális gondozottak, a személyi gondozók, hátrányos helyzetben lévő betegek és mozgásképtelenek vagy mozgássérültek gondozására, az ugye 90%-át jelenti ennek a költségtételnek, 10%-át mi finanszírozzuk. 21.600-et kapnak az iskola olyan gyerekeknek nevelési és tanulási stimulensnál, valamint 125.000-nek osztottak ebben a pillanatban az év elején a diákok szállításának a finanszírozására. A költségvetés kiegyensúlyozására az idén 1.700.000-et kapunk az áfából, illetve van egy 500.000-es rész, amely a központi költségvetési törvényben jelent meg célirányosan annak a 7.03-as fejezetében, és ezt a költségvetési tételt kimondottan a kórházudvar rehabilitálására lehet nekünk csak fordítani. Mindent összevéve körülbelül 1,5 millió lejjel nagyobb a költségvetésünk ezen a részen, mint ahol a tavaly volt. A kiadások tekintetében szeretném ismertetni a nagyobb tételeket. 7,5 millió lej a fizetés alap, amelyből 6.700.000 az alkalmazottak alapfizetése, 238.000 tanácsosok díja, 5.000 lej delegációs költségek, 79.000 pedagógusok igazgásának a biztosítására, 423.000 lej ételjegyek, 174.000 a vakációs voucherek, és a 165.000 lej a munkahelyi biztosításnak, ez a bizonyos kámnak a fedezésére. Ezen kívül 4.800.000 lejt költünk különböző javakra és szolgáltatásokra, ahogy az fel van bontva az önöknek által küldött anyagba. Kiemelném, hogy a csekkes hitelünk, amely jövőben lejár, 3 tételben van innen visszafinanszírozva. Az egyik 4.630 lej illeték, azon kívül 58.290 lej kamat, illetve 165.000 lej részlet. 195.000-et fizetünk a bérelt épületeinkre, 135.000 a transztok szubvenciójára, 257.000-et fordítunk a kórház rezsiköltségeinek a társfinanszírozására, megjegyzem, hogy ebből 130.000 lejt a megyei tanács fizetett ki most már a második esztendőben a környékbeli községek helyett. 95.600-et fizetünk különböző egyesületekben való tagdíjakra, 12.000 lejt fizettünk, ezt már ki is fizettük, annak a 4 autónak a 4 helyi roncsprogramban részvevő autónak az ellenértékét biztosítandó, amelynek a nagy részét az AFM-től kaptuk meg még a tavaly, ennyi jött át az idei esztendőre. 1.355.000-re fizettünk a személyi gondozók, plusz a speciális nevelési gyerekek, plusz a FAPénz jogcímén. A 125.000 a transztoknak, amit említettem, amit a központi költségvetésből kapunk. 728.000 lej az az összeg, amelyet a pályázatainkra, valamint a
különböző szociális tevékenységet végző szervezetek megsegítésére fordítunk. Itt tételesen fel is sorolom, hogy 122 000 lej a labdaház, 108 000 lej a diakónia, ebből 150 000 lej a diákok délutáni étkeztetési programban és délutáni foglalkoztatási programban való részvétele, 350 000 lej a tavalyi összeget számunk a pályáztatásra, a sportpályáztatásra 197 000 lej összeget javaslok, valamint az egyházak támogatására 60 000 lejt javaslok. 40 000 lejt kell fizessünk büntetésként, mert nincsen olyan alkalmazottunk, aki halmozottan hátrányos helyzetű, és ezt az összeget, az összeg nagyobbik felét megoldjuk olyan egyesülettel való együttműködésben, ahol alkalmaznak ilyen, de 100%-ban azt nem tudjuk megoldani. Illetve 90 000 lejt fizetünk a megyei tanácsnak olyan partnerség alapján, amely a megyei tanács hatáskörébe tartozik, de a lakhelye itt van ezeknek a gyerekeknek, gyerekeknek, öreg otthonban lévő embereknek, és ezeket mi kell innen pótoljuk. Az összegek ismertetésében kitérnék egy picit az iskolákra, mivel az elmúlt évek dinamikája is fontos, de az idei esztendő is. Az iskoláknál a Cimbora iskola részére az idén 220 000 lej körül összeget számunk, ebből a fejkóta összeg 153 000 lej, ebből 133 000 lej anyagköltségekre, 20 000 lej pedig beruházásokra kértek elkülöníteni. Ehhez 9 000 lej jön hozzá a mi költségvetésünkből, hogy az előbb is felsoroltam a pedagógusok hívázására. A Gálmozes iskola keretében az iskolás 50 000 lej, a fejkóta anyagköltségekre 505 000 lej, cseszes gyermekeknek, speciális nevelési igény gyerekeknek pedig 135 000 lejes juttatás van a központi költségvetésből. A liceum 20 000 lejes ingázási költségvetéssel, 400 000 lejes anyagköltséggel és 107 000 lejes speciális nevelési igény gyerekek költségével, valamint 20 000 lej beruházással számol. Így az összegek úgy alakulnak, hogy minden, amit a fejkótából kaptak a 3 intézmény, azt odaadjuk nekük, plusz második alkalommal meg kell pótoljuk a liceumnak a költségvetését. A tavaly, hogy tudjanak gazdálkodni, 116 000 lejt fordítottunk pluszban a fejkótából az ő működésükre, a Cimbora és a Gálmozes iskolánál nem volt szükség. Az idén 53 000 lejeket kipótoljuk, hogy a tavalyi szinten maradjanak. Csak egy zárójelbe tenném oda, hogy amikor 2022 végén a két iskolaintézménytől 20 000 lejt visszavettünk költségvetésből, mert láttuk, hogy nem fogják elkölteni, akkor volt egy bizonyos spór ennek a dolognak. Szeretném elmondani, hogy a tavalyi esztendő végén a liceum 63 000 lejt nem költött el és visszaszármazott a költségvetésünkre. A működési költségek után szeretném ismertetni a beruházási programot, hiszen az biztosítja a városnak a fejlődését. Ez a beruházási program az idén egy nagyon nagy összegből gazdálkodik, a főösszege 63 656 000 lej, viszont szeretném azt is elmondani, hogy ez egész biztosan nem tud megvalósulni az idén, hiszen vannak ebben olyan többéves beruházások is, amelynek a megkezdését megkezdjük, viszont a befejezését ezt nem tudjuk elvégezni ebben az esztendőben, ezeket az illető tételeket még akár fel is tudunk sorolni. Vannak olyan folyó beruházások, amelyeket benne hagytunk azért, hogy ne vegyünk ki a beruházási listából, viszont az idén különböző problémák miatt valószínűleg nem kerül sor, hogy tovább lépjünk. És az első mindjárt ilyen is, a sportcsarnok pályázatunk, amely a Cseneinél van, egy ilyen 5000 lejt hagytunk mindössze bent, mi elvégeztünk minden egyes feladatot, ami szükséges, hogy valamikor a mostani edzőpálya felépüljön, viszont mivel a Csenei ilyen programjai sürgősségi kormányrendelettel tiltották le, és ezt meghosszabbították 2024-re is, valószínűleg ebből a beruházásból 2024 folyamán nem fog lenni semmi, nem csak a Barotiból, hanem az egész országos programot befagyasztották erre az esztendőre. A következő tétel a környezetvédelmi alapról finanszírozott, társfinanszírozott közvilágítás, amelyet befejeztünk, átvettünk, az elszámolást betettük még decemberben, azóta is várjuk, hogy értesítsenek. Itt egy 805 000 lejs összeg van befogva, amit
vissza kell kapjunk, ez a finanszírozás értéke a környezetvédelmi alaptól, és ki kell fizessünk ebből 611 000 lejt a kivitelezőnek, a többi pedig a 190 000 lejt körül a mi költségvetésünkben fog maradni. Elkezdjük az idén, hogyha sikerül kiköltözni a liceumnak az épületből, a nagy régi iskolaépületnek a modernizálását, amelyre a környezetvédelmi alaptól 4.521.700 lejs pályázatot, támogatást nyertünk. Ennek az önrésze a 2021-es őszi árfolyamon 500 000 lej volt. Pillanatnyilag a tervezőnek visszaadtuk, hogy aktualizálják, nyilván az önrész meg fog növekedni, de a beruházásnak mindenképpen a nyári vakációban neki kell fogni. 57 000 lejt javaslok elkülöníteni a poliklinika modernizálásának és refunkcionalizálásának a tervezési munkálataihoz. Ez elkészült még a tavaly esztendőben, csak akkor már az év végén nem volt alap, amiből kifizessük. Tehát ezt, ha kifizetjük, akkor a megvalósíthatósági tanulmány szintfázison kívül. A kórháznál jelentős fejlesztéseket szeretnénk végrehajtani, és amelyik ide kerül, egy folytatásban lévő beruházás, azért folytatás, mert hogy a tervezéssel már 2021-ben foglalkoztunk, egy új kórházi szál építése, erről többször beszéltünk itt is. Az első megvalósíthatósági tanulmányt elvégeztünk már 2021-ben, és vártuk, hogy hol lesz alkalmas, hogy lehessen pályázatot letenni a támogatásra. Most nyílik meg márciustól egy ilyen pályázati lehetőség, és akkor most felkelítsük a megvalósíthatósági tanulmányt, nem csak a pénzügyi változások és nem csak a tervezési normatívák megváltozása miatt, hanem azért is, mert közben kijött az a kormányrendelet, amely szerint minden egyes középületet, amit olyan építünk, az ENSZ-es kritériumok szerint kell felépíteni, ami mintegy 25%-kal megdrágítja az épületet. Tehát ez az összeg, ami 160 000 lejként a saját költségvetésünkből ide van téve, ez a megvalósíthatósági tanulmány aktualizálását, valamint a pályázati konzulencia első díját jelenti, amivel szeretnénk benyújtani pályázatra a projektet. A tavaly beszéltünk róla, jóvá is megtudtuk, csak már az év végén nem tudtuk végrehajtani a megszorítások miatt. 130 000 lejt javasló a Miklósvári óvoda rendelővé való átalakításának a költségeire, amit a tavasszal is fogunk végezni. Ugyanakkor a kórháznál egy másik beruházást indítanánk, ugyancsak 160 000 lejt saját költségvetési hozzájárulással egy új ambuláns rendelőt pályáznánk meg, amelyről egy későbbi napirendi pontban részletesebben tudunk beszélni. Területvásárlást kettőt kellene végrehajtanunk, az egyik 15 000 lejt javasoltam a Felsőrákosi vízház környékének területének megvásárlására, és 10 000 lejt a Köpeci Kutunk területének a megvásárlására. Nyilván ezek keretösszegek, lássuk konkrétan, hogy tudunk oda jutni, mert az egyiknél ugye külterek mezőgazdasági beosztással, a másiknál pedig egy le nem járatott hagyatékakadályozás ebben a pillanatban. Reméljük, hogy meg tudjuk oldani mind a kettőt, és akkor a városnak ez a két fontos beruházásához tartozó objektum a saját tulajdonába kerül véglegesre. A független dotációknál, járműveknél és felszereléseknél 130 000 lejt javaslok elkülöníteni egy kisebb teljesítményű utcaseprőgép megvásárlására. Látjuk, hogy a városunknak nagy problémája, főleg mióta az olasz-teleki út kivitelezés alatt van, a folyamatosan keletkező sárkor, viszont mivel ez a tavasszal le lesz aszfaltozva, ezért a meglévő aszfalt területeinket egy ilyen géppel teljesen kormentesen tudnánk tartani, ezért főképpen szükségesnek tartom a megvásárlásra. Az egyik Áneleti Önházban az egyik boiler ment tönkre, 11 000 lejs költségvetést javaslok ennek a pótlására. A sportbázisnál a kazán ment tönkre, 6500 lejt javaslok ennek a megvásárlására. A vízszolgáltatónál egy pumpát kell beszereznünk, 21.500 lej értékben javaslom ezt megfinanszírozni, illetve a vízszolgáltatónál ugyancsak kazán ment tönkre, és ott is 14 000 lejből egy kazánt kell megvásárolni. A következő tétel egy övezeti rendezési terv elkészítése lenne. A technika telep mellett van 9,5 hektár területre az önkormányzatnak, ebből a belső terület egy darabban mintegy 3,5 hektár. Ezt szeretnénk belterekké tenni, és ezen a belterken az ígéretek szerint a Magyarország által finanszírozott Foci Akadémia
felépít, amennyiben mi 2024-ben ezt a tervet rendbe tesszük, felépít 2025 folyamán egy teljes, nagy méretű, műfüves pályát, öltözővel, tribünel, mindennel együtt. A következő tételben egy szimbolikus összeget, 10 000-et javaslok elkülöníteni az általános településrendezési terv aktualizálására. Emlékeznek, az elmúlt gyűlésen meghosszabbítottuk ennek az érvényességét 3 évre, de természetesen ezt aktualizálni kell. Ez egy nagyon jelentős 1 millió meghaladó összeg, amit a minisztérium a megyei tanácson keresztül támogat, de el kell indítsuk ahhoz, hogy tudjunk pénzeket lehívni hozzá. Ugyanakkor a tavaly előtt kötött szerződésből, amely a Felsőrákosi és a Baróti területek mintegy 850 telekönyvi parcellának a telekönyvezését foglal magába, az idénre 104.300 lej maradt, és ezt be kell fogjuk a költségvetésbe, hogy tudjuk kifizetni. Ez a projektünk az idén lezárult. A jövő hónapban már a Felsőrákosi telekönyveket adjuk ki, és a nyár végén pedig a barótiakat is. Itt teszem zárójelbe, hogy tavaly is sajnos nem nyitott ilyen lehetőség. Az idén most ismét bekérték, hogy ezekkel a lehetőségekkel akarunk-e élni, ugyancsak 160 000 lej lehet majd elérni, és jeleztük az igényünket, hogy igen, és amit többször beszéltünk róla, azt a bodosi területek tisztázására kellene irányítsuk, hiszen összesen 3 birtokterületet adtak ki. A következő tételben 1.200.000 javaslok az épülő befejezés előtt álló iskola épületének a befejezésére, azért, hogy ezt a beruházást tudjuk befejezni. Itt még további kisebb módosítások várhatóak, ugyanakkor egy tervmódosítás, tehát az úgynevezett diszpozíció de chartier, tehát tervmódosítást várunk a tervezőtől, amelyet benyújtunk a minisztériumnak, hiszen a 105-ös sürgősségi formálrendelet azt teszi lehetővé, hogy a befejezéshez szükséges plusz összeget meg lehet onnan kérni, reméljük, hogy meg is kapjuk, és akkor ezt teljesen befejezésig tudjuk vinni. Az alacsony vízkivezetéssel, szennyvíz és vízhálózatra és esővízhálózatra való rácsatlakozással, udvarrendezéssel és kerítéssel. A következő tételben 1.400.000 lejt kívánok javasolni arra, hogy a kórházudvar projektét rendezzük. 5.100.000 lej a közköltségvetése ennek a projektnek, amiből 4.400.000 lej a munkálatok becsült értéke. Ebből az idén 1.400.000 lejt úgy tudunk biztosítani, hogy 700.000 lejre partnerségi szerződésünk van a megyei tanáccsal, 500.000 lejt kaptunk az állami költségvetésből célirányosan erre, és ha visszaemlékeznek, az év végén a környékbeli polgármesterek jó indulatából 150.000 lej, ami Székelyföldön, Erdővidéken ide érkezett ahhoz, hogy ezt erre a célra használjuk, tehát ezt a beruházást el szeretnénk indítani a tavasz folyamán, a nyár elején, hogy ezt a részét, tehát kb. 1/3 tudjuk is megtenni. A következő tételben 5 olyan beruházásról van szó, amely mindegyik vízes és szennyvízes problémákat érint, és különböző fázisban vannak. Az első a Bibalszfavi-Bodosi szennyvízhálózat építése, ez ebben a pillanatban még a műemléki engedély megszerzése előtt van, ha ez megvan, akkor építési engedélyt adunk ki, és a dokumentációt át tudjuk Bukarestbe küldeni a minisztériumhoz. A következő tétel Köpec és Miklósvár szennyvízhálózatának a megvalósíthatósági tanulmánya, 150.000 lej értékben. Ez elkészült még a tavalyi végén, de mivel a finanszírozási forrás nem kristályosodott ki, ezért nem véglegesítették, nem is számlázták le, azért, hogy arra legyen szabva, arra a kiírásra, amely megfelelő. Úgy volt, hogy megnyílik egy november-decemberben, de sajnos azt nem nyitotta meg a Környezetvédelmi Minisztérium, ezért vártunk vele, de az idén mindenképpen ezt be kell fejezzük, kifizessük is, reméljük, hogy nyílik is lehetőség a pályázaton. A következő tételnél 20.000 javaslok a Baróti víz-szennyvízhálózat projektjére. Ebben a pillanatban ez most már azt hiszem, hogy október óta a minisztériumnál van. Várjuk, hogy hívjanak az aláírásra, és hogyha ez megtörténik, akkor következik a licit és a munkálat megkezdése a mintegy 8 km-es szakaszon, ahol új vezetékeket kell letegyük. A következő tétel 10.000 lej a Felsőrákosi szennyvízhálózatra. Itt a tervező most azon dolgozik, hogy a részfinanszírozás 987.000 lejére elkülönítsen egy olyan összeget, és természetesen a dokumentációt mellé tegye, amellyel annak az eredetileg mintegy 2 millió lejbe kerülő projektnek a mintegy 1 millió lejes részét tudnánk megvalósítani.
ez pedig a szennyvízhálózat, a szennyvíztisztítótól a technika telep felé, és ameddig üti az 1 kilométer, addig használnak fel, hogy ezt lefektessük. Az utolsó tétel pedig 1 millió 100 000, ez a penezeléből van rá finanszírozási szerződésünk, és végre az év elején sikerült azokkal a faktorokkal megállapodni, akik be kellene fejezni a területet, az épületet és a tisztítóállomást ahhoz, hogy ez a tavasszal meg is történjen és a nyáron elinduljon. Ez beüzemelés után ez a pénzünk megvan, és a költségvetés jóváhagyása után hamarosan a szerződés következik és kivitelezés, hogy ennek a nagyon hosszú projektnek tegyünk pontot a végére. Van egy beruházásunk, amelyet eredetileg a Salini program keretében nyújtottunk be, ahol nem nyert a 7 utcás, viszont a megyei tanács támogatott abban, hogy 2 utcát ebből, tehát a Petőfi Sándor utcát a Gyöngyvirággal együtt, és a Barotti Szabó Dávid utcát az idén tudjuk modernizálni. Ezeknek a kettőnek az értéke 4.150.000 lenne, miből 4 millió lehet a megyei tanács biztosított, és ezekből a Petőfi utca már a tavasz folyamán remélhetőleg meg is fog valósulni, a Barotti Szabó Dávid utca pedig az év további részében. A DC38-as jelű községi útunkra 2.045.000 van elkülönítve, ez teljes egészében a finanszírozási szerződés hátramaradt értéke, amelyet fel tudunk használni és befejezni az utolsó aszfaltréteg öntésével a falu központjában. A parkos pályázatunk teljes egészében el van végezve, a finanszírozás folyamán fellépő átkiigazításra nem volt eredetileg szerződésünk, mert egy későbbi törvény értelmében kellett ezt megoldani, úgyhogy itt 1.545.000 lej a kiigazításnak az értéke. Ugye etapizáltuk az év végén ezt a pályázatot, és ennek a második etapnak a keretében meg fogjuk pályázni ezt a kiigazítást. A napokban is egy sor dokumentumot tisztába tettünk, hogy haladjunk lefele, és akkor tudjuk nem csak fizikailag, hanem pénzügyileg is lezárni ezt a projektet. A Pennereléből nagyon sok pályázatot megnyertünk, és ezeknek lassan elkövetkezik a megvalósítás ideje. És az első ilyen 2 tételben van felsorolva, és azért említem, az önök által megkapott dokumentációban egy adott pályázat akár 2 vagy 3 helyen is létezik, mert mindegyiknek elméletileg 4 finanszírozási forrása van, és attól függően, hogy melyikből van finanszírozva, az szerint kell a különböző listába feltüntetni. Tehát, hogyha megnézték a technikai anyagot, akkor láthatták, hogy különböző beruházás címek 2 helyen is, vagy 3 helyen is szerepelnek. Tehát mintegy 3,5 millió lejből a 3 iskolai intézménynek a felszerelését, ami buldozatot és didaktikai eszközöket is jelent, fogjuk megvalósítani. Teljes egészében befogtuk a bölcsőde 11.886.000 lejét. Tájékoztatom önöket, hogy az utolsó jóváhagyás a műemléki régészeti, az ásatások elvégeződtek, reméljük, hogy március folyamán meg is kapjuk azt a jóváhagyást is, és akkor a cseréjük, hiszen ez nála van, de nem az ország pénzéből, hanem európai alapokból, el tudja indítani a licitet a tervezésre és kivitelezésre, hogy az idén elkezdődjön ez a munkálat. Ezen kívül a fiatal tanügyben is és egészségügyben dolgozó szakemberek számára, építendő lakások számára különítettünk el összegeket. Ezek mindazok az összegek ettől a lefele, mert finanszírozási szerződésben benne van. A polgármester hivatal felújítására, a Gámózás iskola felújítására, az ami mellettünk van, a hulladékgyűjtőállomásra, amelynek leghamarabb el fog indulni a licitje, és így tovább a federális projekteket mindegyet nem sorolta, hiszen ezeket rengetegszer átraktuk. És végül 200.000 lehet javaslok elkülöníteni a kórház számára. Van egy olyan programja a minisztériumnak, amely azt mondja, hogy 90%-ban finanszíroz olyan orvosi eszközöket, amely szükséges a kórház működéséhez, abban az esetben, hogyha ennek az összegnek a 10%-át az önkormányzat biztosítja. A költségvetésünkben úgy láttam, hogy 200.000 lehetne erre felszabadítható összeg. Ezzel, hogyha sikeresen végigmegyünk, akkor az idei folyamán, tehát egy 2 millió lejés összegre tudunk a kórháznak felszereléseket biztosítani. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és akkor elküldeni a szót.
A bizottság megtartja és elfogadásra javasolja a hatalmat területet. Kérdem, hogy van valakinek kérdése ezzel kapcsolatosan. Vagy hozzászólása persze. Ha nincs, akkor szavazunk a hatalmat területről. Ki van mellett, hogy elfogadjuk? Nincs. Egyetlen elfogadtuk. Igen. Jó, térjünk a második rendet. A transzlók részvénytartása, a költségvetésen, igen, a másik napi rendi pont bemutatását nekik azok részvénytársaságok igazgatóján. Az anyagot természetesen mindenki megkapta, de kérem, hogy néhány sarokszámmal az igazgató ábrázolja ezt a költségvetést, és akkor ez a szó. Köszönöm szépen, tisztelt tanácsok, tisztelt meghívottak vendégek. Hát a 2024-es év a Transznak úgymond egy pilotév ismét, újabb szállításokkal bővültünk, újabb utákkal bővültünk, amelynek még pontos költségvetés bevételét még nem ismerjük teljesen. Egy hozzávetőleges számmal csináltunk egy költségvetést, és ezzel próbálunk menni ebbe az évben, mivel még ezt a 4 szentgyőri járatnak a költségeit és bevételeit még nem ismerjük teljesen. Számítások szerint a 2021-es évben egy 1.680.000-es bevétellel számít a Transzlog, ebből saját bevétele több mint 80%-a, tehát a szubvenciót kapunk, úgymond a tanács, egy ilyen 240.000-re számítunk, a többit a saját bevételből építeni fel. Ennek az 1.680.000-es összegnek nagy a fő költségei, hát a fizetési alap az 850.000 körül van, az üzemanyagköltségek, hát mikor havi 5000 liter motornál fogyasztunk körülbelül, egy olyan 450.000-es költségünk van üzemanyagból. Egyéb kisebb költségek, az adók olyan 28.000 körül számítható, a javítások és kisebb költségek egy 24.000-re tippeltünk, számítottunk az előző évekhez képest. És mindezek a költségek mellett úgy számoltunk körülbelül egy olyan évvégére egy olyan maximum 5000-es nyereséggel zárjuk az évet. Ez relatív annak függvényében, hogy még nem tudjuk pontosan a szentgyőri járatoknak a költségeit. Ennek függvényben próbáltuk összeállítani. Hát a mostani felmérések szerint a havi jövedelmünk egy olyan 30-35 ezer lejjel nőtt, ellenben a költségeink is nőttek, mert 3 személy kellett fölvenni ezeknek a járatoknak a rendszerezésére, de ezeket muszáj volt megcsinálni, szóval véghez vinni, mert ismét egy napi 140 gyermeket érítenek ezek a járatok. Tehát ezen a szentgyőri járaton kb. 140 gyerek ingázik nap, mint nap. Nem beszélünk a munkásokról, akik utaznak ezeken a járatokon. Dióhéjban kb. Ennyire a költségvetésünk. Ha kérdés van, megpróbálok válaszolni rá. Szakbizottság megtartott és elfogadási javasolja a területek. Kérdések, hogyha vannak, vagy hozzászólás? Nekem volt egy kérdésem. Tehát így, hogy most ugye megövültek ezek a buszok, a liciten is részt tudtunk venni, és akkor így... Liciten nem vettünk részt. Tehát a liciten nem volt jelentkező. Igen, csak autó... Ezért volt, hogy nem maradjanak senki az úton, mert nem volt senki jelentkezőre, sőt, még a kapital is visszalépett. Így a megyei tanácssal felkértek, hogy lépjünk be és segítsünk és vegyük ezeket a járatokat. Hogy ez a 140 gyerek nem maradjon az úton is. Ezáltal most több lesz a bevétele a... Ezt mondtam, hogy körülbelül mostani erőrelátásunk szerint körülbelül egy 35-40 ezeres plusz havi bevételünk jelenik nekünk körülbelül. Azért majd az eddig években is ennyi volt a nyereség, év végén 4-5 ezer. Nagy a nyereség nem lehet, most elnézik, bocsánat, hogy közbeszólok. Amikor a helyi szállításban a törvényt úgy szabtuk meg, úgy van határozva, hogy megszabtuk törvény, hogy maximum 1400-es jövedelmed lehet. És ebben nem lehet benne például a buszmegállóval lévő hölgynek teljes fizetése, csak a százalékra visszahoztva, és egyéb költségek is százalékra visszahoztva, nagy jövedelmet nem tudsz termelni ezekből. Tehát ezt, hogy ezek a szentgyőriáratok mennyire jövedelmezőek, nem láttuk bele. Egyelőre még nem tudom. Igen, csak hogy ne legyen mínuszos, akkor nem csináltunk semmit. Meg lehet állítani, azt úgy csinálni, megadjuk a járatot. Ott hagyunk 140 gyermeket az úton, akik iskolába járnak. Igen, tudom, hogy ez nehéz, de mindenki ott hagyta. Tehát azért mondom, hogy van azt jelenti, hogy oka van, hogy ott hagyta mindenki. Igen, persze. Nem jön ki a lépés, akkor... Persze, egyetértek ezzel. Csak ezt a döntést akkor közösen kell meghozzuk itt, mert önök a eldönő részvényesek ennek a transzlognak, önök eldöntsék, hogy na ezt a járatot megállítjuk.
meg kell nézni, hogy mi lesz belőle a cél. Jó, ezt köszönöm. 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 Más kérdés vagy hozzászólás? Köszönöm. Tehát ha nincsen, akkor kérem szavazzunk a 66 vezetőt. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a 66 vezetőt? Köszönöm szépen. Harmadik napi rendben tervezett alkalmazásról szó főnök tudomást nyilván ismertásra tartottak. A harmadik napirendi pontban javaslom jóváhagyni azt a programot, amelynek az alapján az önkormányzat a város költségvetéséből a 2024-es esztendőkben különböző kulturális, tudományos, nevelő programokat, sportprogramokat finanszíroz. A program részletei ugyanazok, mint a tavaly voltak, tehát természetesen olyan az önkormányzat pályázatára olyan szervezetek jelentkezhetnek, akik itt fejtik ki a tevékenységet, vagy pedig itt szervezik a programokat az itteni embereknek. Én igazából azt emelném ki, hogy a számok, hiszen minden egyik ugyanaz, mint a tavaly, a számok ugyanalakultak. Összesen 607 000 lej az erre szánt költségvetés, amit javaslott 197 000 sport számára, 350 000 lej kultúra számára, és 60 000 lej az egyházak támogatására. Igen, köszönöm szépen. Kérdem a harmadik családot, hogy véleményekről. Szakbizottságban megtárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdések, hozzászólások. Ha nincsen, akkor szavazunk a napirendi pontot, ki van mellett, hogy elfogadjuk a tartalmat. Most már minden. Köszönöm szépen. Akkor a negyedik napirendi pontra hallgatunk a belém a megadom. Igen, a negyedik napirendi pont keretében javaslom, hogy az önkormányzatunk adjon át adminisztrálásba a kórházba számára egy területet, amely 908 négyzetméter kiterjedésű, a 29.161-es telekkönyvben van bejegyezve, egy kórház bejáratával szembe, a hátsó bejáratával szembe, hogy jobban lokalizáljuk a Pradekó Gyöngyike néni háza mellett. Ezt a területet azért adnánk át, mert a kórház egy pályázatot készít elő fotovoltaikus park telepítésére, amelyből természetesen a saját energiaigényét szeretné fejezni. Ez két tételre terjed ki, az egyik a meglévő épületekből van, amelyiknek a tetejére lehet és érdemes fotovoltaikus elemrendszert telepíteni, a másik pedig, hogy ez nem elegendő viszont, és akkor ezt a területet azért adnánk át, mert korábban is beszéltünk róla, a kórház autóban dolgozók autóinak a parkolójának szántuk, és ebben a pályázatban még arra is van lehetőség, hogy ha alul parkolót alakítunk ki, akkor fölötte egy olyan rendszer kialakítani, hogy egyúttal az autóknak fedelet is alkot. Tehát a tanácshatározat javaslata szerint ezt szeretnénk, hogyha átadnánk a kórház számára. Ugyanakkor egy harmadik szakaszban azt is javaslom, hogy a 2022. február 8-án 473 szám alatt megkötött adminisztrációs szerződésünket, mely a kórház területen lévő mindenfajta épületre vonatkozik, hosszabbítsuk meg úgy, hogy még 5 évben legyen hosszabb, ugyanis a pályázat feltétele, hogy a projekt lezárásától fogva még 5 évben legyen hosszabb az az adminisztrációs szerződés, amely azokra az épületekre vonatkozik, ingatlanokra, ahol létrejön ez a fotovoltaikus elempark, tehát a parkoló, illetve az épületek. Kérem tisztelettel elfogadni ezt. Köszönöm szépen. Tisztelettel köszöntöm általában például is a kórház menedzseri Tomár Ipon, akkor kérem szólni erről a pályázatról, hogyan kapcsolatosan. A kórház most két hete értesült arról, hogy egy ilyen pályázati lehetőség nyílt meg az Energetikai Minisztérium keretén belül, ahol tulajdonképpen saját használatra szánt energiát lehet termelni fotovoltaikus elemek segítségével. Nagyon szeretnénk ebben a pályázatban részt venni, ugyanis jelenleg olyan 1,5 megawatt energiát használunk el évente,
ami csak nőni fog, mert minden egyes eszközzel, ami arra működik, növekedik az energiahasználat mennyisége. Éppen ezért úgy gondoltuk, hogy ha beleegyezik a tanács és támogat minket ebben, akkor azoknak az épületeknek a tetejére, ahol más pályázatokban ezek a fotovoltaikus elemek nem szerepelnek, és a parkoló fölé szeretnénk ilyen elemeket szereltetni. Ez megsegíteni a kórházat abban, hogy csökkentse az energiára költött pénzét, amit természetesen fordíthatunk egy évre. A feltételek között szerepel, hogy adminisztrálásban legyen mostantól számítva 5 évig még a terület és az épületek, ahová szereltessük. Szükséges lesz hozzá urbanisztikai engedély, és nagyon közeli a határidő a pályázat letevésére március 6-a, amit mindez be kell szerezni, úgyhogy nagyon kérem a tanácsot, hogyha gondolja, akkor ezt szavazni számít. Köszönöm szépen, Kettő szakbizottság elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. Kérdések, vélemények a területtel kapcsolatosan? Ha nincsen, akkor kérem szavazunk. Ki van mellett, hogy elfogadjunk a területet? Köszönöm szépen. 5. napi rendi pont egy együttműködési szerződés. Mátyás polgármester. 2021-ben a 33-as számú határozattal kötöttük meg utoljára azt a szerződést, amely az önkormányzati költségvetésből a Laura Ház Egyesület számára nyújtandó támogatásokról határoz. Ez az összeg eddig 6000 lett per hónap volt, és javaslom, hogy március 1-től az év végéig ezt emeljük 11 000-re, kibővítették a tevékenységet, plusz finanszírozási forrást is tudtunk erre találni, tehát a felnőtt rászorulókkal való foglalkozás számára havi 5000 lejjel növelnénk meg március 1-től ezt a hozzájárulást. Úgy gondolom, hogy mindannyian ismerjük a Lauraház tevékenységét, és ezért támogatásra kérjük önöket. Köszönöm szépen, polgármester, hogy a 3. szakbizottságot kötelezően beszéltek erről. A szakbizottságoknak tárgyaltuk is elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kérdések, javaslatok a területtel kapcsolatosan? Ha nincsenek, akkor kérem szavazunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet? Hatodik napi rendi ponton következik A 6. napi rendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a közbeszerzési dokumentációt, amelyel a Petőfi út és a Gyöngyvirág utca rehabilitációját célozzuk meg. Említettem, és a költségvetésben is benne van, hogy a megyei tanács finanszírozza ezt a beruházást a mi számunkra, és ezért itt az ideje, hogy elindítsuk a licitet, hogy a tavasz folyamán már meg is tudjuk ezt a régi adósságát adni a városnak az útlató felé. A beruházást az úgynevezett egyszerűsített eljárással kell megtenni, ugye az összegeknek a függvényében van, hogy hova soroljuk ezt be. Ezt a SZEAP-on keresztül egy online verzióban fogjuk megoldani, illetve a dokumentáció, amely ezt a kivitelezési szerződést tartalmazza, a következőket látja előre. A Petőfi utca mindössze 312 méter hosszú, a Gyöngyvirág utca 184 méter hosszú, és még a Petőfi utcából van 2 kisebb utca, az egyik az Ábraház fele megy, ez 76 méter hosszú, a másik pedig egyel benne, és a utca 73 méter hosszú, tehát ezt a 645 méternyi hosszúságot kezeljük egy projektbe, mondjuk a Petőfi utca modernizálása, és ezzel szeretnénk teljesen felújítani a főúttól, de a hídig, az aszfaltozott hídig az egész területet. Mit foglal magába? Szerencsére itt a vezetékek, amik a föld alatt vannak, azok relatív újak, az elmúlt 10 évben voltak lerakva, minden működőképes. A régi vezetékektől, régi közművektől lecsatlakoztak a ott lakók, és ezért ezt el lehet végezni. Egy teljes útfelújítás, tehát ásással kezdődik, és egy teljes útrétegben lesz kialakítva, 50 cm kavicsal, 15 cm tőzsgővel, és 10 cm kétútegyű aszfalttal, parkolók és zöldövezetek ott, ahol lehetséges, a kapubejáratoknak a megoldása, a járták teljes hosszában való megoldása, a vízelvezetés megoldása, ezt foglalja magába,
ez az egész. A beruházás értéke 1.512.000-re, áfa nélkül, és erre keresünk egy olyan vállalkozót, aki egyrészt vállalja, hogy 2 hónap alatt ezt a munkát kivitelezi, másrészt pedig a garanciát úgy ajánlja meg, hogy nem lehet kevesebb, mint 3 év, és maximálisan 2 év garanciát pontozunk rá közbeszerzési dokumentációban. Kérem tiszteletem az elfogadást. Köszönöm szépen. A harmadik szakbizottságot kérem. Szakbizottság megtárgyalunk és elfogadására Köszönöm szépen. Kérdések, vélemények ezzel kapcsolatosan. Nekem a képviselőtársakhoz van egy kérdésem, hogy lehet felelősség teljesen szavazni egy olyan napirendi pontról, aminek az anyagát itt kapjuk meg egy pár perccel a tanácsülés előtt. Szívesen itt feltetném bárkivel részletesen az anyagát. Legtöbb esetben azt se talál, ami anyagot kiküldtek az itteni előadásokkal, nem hogy szóba részletez. Kicsit furcsa. Jó, tanácsosok részéről akar válaszolni, mindazok pedig itt a napirendi pontban a 2. szakbizottság is szeretne beszélni róla, kérem akkor a Hát beszéltünk róla, itt van egy kérdésünk, hogy a címe az, hogy modernizare unul drumul de interes local din orașul Barault, strada Petőfi Simon-Ritár, és alap arról beszélünk, hogy extindere rețele de distribuție, canalizare menajeră și pluvială în orașul Barault. Programul Angel Salim. Tehát ez van a raportban, fele így, fele úgy. A tervezetben is úgy ez egy szerkesztés, tehát mivel az első felét csináltam, itt van az első része, ezt tudom pontosan. A másik rész valószínűleg egy korábbi dokumentációból valami meg, ezzel együtt a határozat tervezetnek mind a 4 pontja, valamint a mellékletek, amiket kiküldtünk, az természetesen a járvány. Értem, de hát ezen így dönteni. Oké, a szakbizottság tárgyalt róla? Hát tárgyaltuk, csak nem értettük, hogy akkor most miről tárgyalunk. Aszfaltozásról vagy kanalizálás. Akkor megpróbálom fogalmazni, akkor még Szanyi is indítva, hogy akkor ezeket aszfaltozásról. Úgy érzem, hogy ez egy olyan bebudalása a városnak, ami nagyon sürgősen ezt kell tegint is, Valószínűleg egy dokumentáció elmentési hiba keletkezett, hiszen a dokumentációt, amit átküldtem a kolléganőnek és szétküldtem, azt én állítottam vissza ebbe a fázisba, lehet, hogy egy másik fázisban ahol elmentve, de mindenképpen a tanács határozat tervezet az erre vonatkozik, ugye mindenki látja. És akkor mellette a mellékletek is erre vonatkoznak, tehát a licit dokumentáció különböző fázisai, ezeket most én románul nevezném meg, tehát az úgynevezett fișa de date, proiectul de sarcini, strategia de contractare, ez mindenre vonatkozik, valamint a mellékletek is természetesen, ami a tenderfüzet mellékletekként szerepel, az a Total projektától erre az útra, ezekre az utcákra kialakított tervet tartalmazza. Tehát ha van valakinek kérdés, akkor ezt is lesz. Vannak kérdések akkor ezzel kapcsolatosan? Akkor konkrétan miről szól, mert itt egyik dokumentumban erről beszélünk, a másikról másról, tehát akkor A tanácshatározatnak mi a címe? hát egy a címe és mást írt benne. Na, te arról szól a címe, Hát és a mellékletek én ezt megértem, de ezt így valahogy ezt így nem én. Valószínűleg egy szerkesztési, szövegszerkesztési vagy szövegszerkesztés közbeni elmentési hiba következtében van valóban én is most látom, hogy a második és a harmadik oldalon még benne maradt, mert hát ugye a dokumentumokat az egyiket átveszik és átalakítjuk, benne maradt egy korábbi dokumentáció, viszont a mellékletek a fontosak, és a mellékletek azok, hogyha megnézik önök, akkor teljesen szépen erre vonatkoznak. Tehát megint visszatérek.
gyűlés előtt pár perccel megkapunk egy anyagot, megnézzük, mikor bejövünk ide, akkor azt hallom, hogy hát ne a szemednek higgyetek, hát nekem. Tehát így felmutatok egy papírt, ezt tessék megszavazni, képviselőtársak. Felelősség teljesen, mert hónap után, és már történt meg többször, a polgármester azt mondja, hát így szavaztátok. Ti vagytok a felelősök. Ők azt mondja, hogy mosom a kezeimmel. Köszönjük a hozzászólásokat. Én mondtam, ez egy olyan határozat, amely szerintem egy eléggé fontos a városnak. Hogyha kérdések vannak, akkor kérjen konkrétan fogalmazzanak, megtegyék fel, és polgármester úr biztos, hogy tud válaszolni a kérdésekre. Azt szeretném, hogy a határozattervezetet fogadjuk el ebben az ülésen. Ha kérdések vannak, még egyszer mondom, akkor foglaljuk arra válaszolhatunk. Nem a szavazat ellen van kifogásom. Én is megszavazom. Erre szükség van. Csak maga a módszerre, maga a hozzáállásra. Köszönöm szépen, megértettük, igen. Ezzel a Tehát végeredményben a két raportban marad benne az ex-indere cím, maga a határozatban nincsen ex-indere, csak kimondottan a Petőfi utcáról szóló határozat. Én legalábbis úgy látom. A két raportban, de a Városi Specialitáte, abban maradtak benne a régi címek véletlen. Tekintsük ezt úgy, hogy ez szerkesztési zavarja, az állítások még egyszer kérdezem, hogy van-e konkrét javaslat ezzel kapcsolatosan, tehát már mind a határozat lényegével kapcsolatosan? Hát a kettes szakbizottság amúgy a határozatot elfogadásra javasolja, viszont kérjük, hogy ezt feltétlenül kijavítani és újra elküldeni a helyes. Természetesen, ez megtudható. Mivel, hogy ahogy a kolléga is mondta, ez egy eléggé nagy beruházás, nagyon fontos, tehát nem ez ellen van senki, csak ez jó, köszönöm szépen. néz ki. Megvéleményét én még egy kérdést nem tudok fogalmazni, hogy a határidőket, tehát hogy tudnak megalapítani, tehát mikor azt számítottunk licitre, mikor azt számítottunk a munkát elkezdésére, és a legfontosabb adalékületet, mikor helyeződne le a számítások szerint. Tehát a RISZI dokumentáció felköltése az hétfői nap megtörténik. A jelenlegi törvényes rendelkezések szerint 17 nap a dokumentáció ideje, amit fent kell töltsön a SZIAP-on, arra megérkeznek az ajánlatok. Az ajánlatok elbírálása attól függ, hogy hány érkezik és milyen bonyolultságú kérdéseket vett fel. Tehát, hogyha egyértelmű tiszta ajánlatok és nincsen sok tisztázni való kérdés az ajánlattevés és a terv között, akkor gyakorlatilag a licit egy hónap alatt véget érhet. Ez azt jelenti, hogy április elejére kezdési parancsot ki lehet adni, hiszen az engedélyezési fázison túl vagyunk, építési engedélyünk van, és hogyha április elején tudunk adni kezdési parancsot, és a 2 hónapos határidőt a kivitelező azt komolyan gondolja, akkor természetesen az 2 hónap alatt el lehet végezni. Köszönöm szépen. Olyan fajta dolgok vannak előrelátva, hogyha a munkával kezdődik, akkor az fejeződni is be, tehát ne kerüljük olyan sorsan, mint a főutcán, hogy akkor fel van a sári. A törvényes rendelkezések el vannak foglalva, úgy a formalisztikában, mint a szerződés modellben. Köszönöm szépen. Más kérdés, vélemény? Ha nincs, akkor szavazunk az tervezetet. Ki van mellette, Jákob, és akkor a tervezetet. Köszönöm szépen, egy mondóra elfogadott a tervezetet. A 7-es napi rendi pont következett volna a polgármester úr jelezte, hogy ezt akkor kihagyjuk. A 8-asra térjünk rá, majd tulajdonképpen egy beszámoló, úgyhogy jól tettem. Igen, így van. Ez csak egy ismertetés, a tanács tudomásul kell vegye, illetve a tudomására hosszú. Ez a 2023-ban az önkéntes közorvosságunk, valamint a mi keretünkben működő helyi, sürgősségi iroda munkálatairól szól. Föl van sorolva, hogy hány ellenőrzést végeztünk mi magunk, hány ellenőrzést végeztek a megyei katasztrófavédelmi felügyelőségtől, miket állapítottak meg, mik voltak azokat, amiket helyre tudtunk hozni, mik azokra, amire hosszabb idő van, hány bevetésen vett részt az önkéntes tűzoltó csapatunk, a hivatásos tűzoltó csapatok, vagy pedig a környékbeli községek önkéntes tűzoltó csapata mellett,
és mindazok a következtetések vannak levonva, amelynek a szolgálatnak a hatékonyságát, a szükségességét indokolják, valamint néhány olyan javaslatban megfogalmazva, amelyet a következő időben figyelembe veszünk, ezek általában a tűzoltáshoz szükséges vízforrások biztosítása, például a Salini programból való tervünk is azt tartalmazza, hogy azon a 8 km-es hosszon mindenütt tűzcsapok legyenek kialakítva, hogy tudjanak a tűzoltók erre rácsatlakozni, és egyéb más hasonló javaslatok vannak. Kérem tisztelettel ezt tudomásul venni. Köszönöm szépen, Harmos Bizottságot közben beszéltek erről. Beszéltünk róla a tudomásul. Köszönöm szépen, szavazzunk róla. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a tartalmazót, magyarul tudomásul vegyük. Köszönöm szépen. Jó, tartjunk a 9-es, úgymond a 9-es napirendi pontra, programos például kérem ismertesse járványbetegek rendelő. A kórház részéről nem most, hanem már korábbi években is megfogalmazódott egy járványbeteg rendelő bővítés, vagy pedig egy új építésének az igénye. Egyrészt ezt az motiválja, hogy a kórház tevékenysége egyre bővebb. Ha azt mondjuk, hogy pár évvel ezelőtt 6 orvos dolgozott ott, akkor most már 15 orvos dolgozik főállásban, és még 6, aki konzultációkra bejárt, tehát most már 21 szakorvos van, aki a különböző területeken tud foglalkozni az elvédői betegekkel. Ezeknek ugye nem csak az osztályokon való foglalkozása fontos, hanem ennél talán még fontosabb a járóbeteg rendelő, tehát az ambuláns rendelő, ahol bemennek, analíziseket végeznek, és megállapítják, hogy akkor egyáltalán szükség van egy továbbküldésre, internálásra és másfajta rendelkezésekkel. Ebben a pillanatban már helyszűkével küzd a járóbeteg rendelő, és a felszerelése sem megfelelő a korszerűség szempontjából, és egy pályázati lehetőség nyílik, amit április 30-áig kell benyújtani, egy újra járóbeteg rendelő építésére. Erre egy 4 millió keret, 4 millió eurós keret áll rendelkezésre, és megtaláltuk a kórház vezetőségével, és a vezető tanácsban is beszéltünk róla, hogy hol lenne ennek a helye. A mostani gyűlésterem és a mellette lévő kis műhelyépület nyújtani egy olyan helyet, ahova egy tervezővel való konzultáció után javasolunk egy 4 szintes épületet felépíteni. Ez a 4 szintes épület a földszinten, meg pedig az alsóban, ugye ez még tématerv fázisban van, még nincsen elvéve pontosan, tehát mindenképpen az alsó szinten különböző laboratóriumi eszközöknek nyújtana helyet, mikrobiológiával foglalkoznak, valamint a röntgen kapnak helyet, és aztán az első-második emeleten összesen 18 olyan kabinet, illetve kezelő helység volna kialakítva, amely azt hittem, hogy beszóltak ide nekünk, 18 olyan kabinet és kezelő helység lesz kialakítva, amely különböző specialitásoknak felelnek, és a végén pedig egy mazák térben mellékhelyiségek, valamint egy üres helység lesz kialakítva. Ezt a kórház vezetősége nagyon szeretné, és még van egy argumentum, amely egyre pregnánsabban beleszól ebbe a kérdésbe, hogy a családorvosi rendszer sajnos egyre gyengébb, hiszen mennek nyugdíjba a családorvosok. Most már látjuk azt is, hogy nincs annyi családorvos, aki fel tudná tartani a permanencia központot, amely napi 24 órával működött a poliklinika épületében, és ezért a kórháznak a különböző számadatai is azt mutatják, hogy a könnyebb tünetekkel, könnyebb betegségekkel is az emberek most már nem is annyira a családorvoshoz, hanem egyenesen a járóbeteg rendelőhöz fordulnak, és ezért előrevetíthetőleg a járóbeteg rendelőnek a jelentősége, a fontossága meg fog nőni. Ezért javaslom, hogy vágjunk bele ebbe a pályázatba. A pillanatnyilag az önök asztalán most a konceptuális jegyzék és a tématerv jóváhagyása van, hiszen ez az első lépés, és miután ez megvan, akkor lehet dolgozni majd a többi fázison is, hogy tudjunk egy megfelelő érettségi projektet benyújtani, elnyerni a támogatást és ezt megvalósítani. Ugyanakkor megkérem a menedzser azt mondta, hogy ha bármit szeretne kiegészíteni ebben, akkor azt tegyen meg most az önkormányzati képviselő. Kérem, akkor ismét akkor használjuk végig a anyagkötéset.
Annyi megjegyzéssel fogalmazta el, hogy azt mondta, hogy Torvaldnak fontos, szerintem meetingnek még fontosabb ez a nem közben. Kérem, hogy ebből azt mondja, akkor egészen csak kiállítok. Köszönöm, a polgármester úr nagy részt elmondta, hogy miért fontos ez a járóvetárrendelő. Annyit tennék hozzá, hogy jelenleg a laboratóriumunk az a régi épület alapsorában üzemel egyrészt, másrészt pedig a kapuszszoba melletti épületben. Ott van a bakteriológiai laboratórium. A kettőnek külön helyiségben kell lenni, de nem jó az, hogyha külön épületben történik ez a dolog, mert ugye a dolgozók el kell járjanak egyik épületben a másikba különböző analíziseket elvégezni. Ezért szeretnénk, hogyha az épületbe, ez a két laboratórium egy épületbe kerülne, természetesen külön helyiségekben, mert nem lehet egy helyiségben. Emellett szeretnénk, hogyha a földszintre nem röntgent szeretnénk, mert a röntgennek most volt felújítva és új röntgenépünk van, tehát azt most költöztetni nem szeretnénk, hanem egy CT-gépet szeretnénk, és ha belefér a pályázatba, akkor egy mammográfiai gépet, ami nagyon óriási előrelépés lehetne Erdővidék rakottsága szempontjából, ugyanis mammográfiai vizsgálatra még szerintem sincs lehetőség. Ezt szeretnénk, nagyobb az álmok, hogy már mi fog ebből megvalósulni, nem csak hogy fogunk természetesen, de mi mindent megköszönünk ezért, és kérjük önöket, hogy szavazzák meg. Köszönöm szépen. Kérdésem csak annyira, hogy a CTG az nem része a projektnek, hogy úgy tudom, az is része? Menjünk ennek. Kérdem, tehát visszanéző csak, hogy tudtam beszélni a hallgatóvezetről? Hát erőst röviden csak, de gondolom a kollégák is beszéltünk, tehát ez egy olyan beruházás lesz, ami szerintem rég nem volt Erdővidéken, ugye mindenkit támogatjuk. Köszönöm szépen. Kérdések is, hozzászólások is vannak a hallgatók. Csak annyit, hogy tőlem önrész van, mennyi? Lehet-e tudni már, hogy mennyit fog kell lenni majd? Menedzser össze. Ebben a pillanatban nincsen önrésze a pályázatnak, természetesen a megvalósításnál ez nem biztos, hogy pont így fog alakulni, mint hogy láttuk az előző példátból, hogy történt. Gondolom, hogy nem, ez nem lesz. Köszönöm. Más kérdés? Ha nincs, akkor szavazunk, határozat előtt, ki van mellett, hogy elfogadjuk határozat előtt, szavazunk. Utolsó napján fontos, hogy területterületi hasonlóan szó, különböző és önökösen mint jogozza szeretnénk a város minden vagyon tárgyát rendben tudni, ezért az elmúlt években, és most is folyamatosan azzal igyekszünk, hogy a telekönyvezéseket oldjuk meg, tehát csak utcát, több mint 85 utcát telekönyveztünk az elmúlt 33 esztendőben. Most egy olyan területre került sorra már önkormányzati határozatot is igényel. Ez a posta háta mögött lévő Kisboldogasszony utcai parkról van szó, ahol az augusztus 20-ai ünnepséget szoktuk tartani. Megnéztük Tóth András topográfust, és az derült ki, hogy amikor egy nagyobb parcellából folyamatosan a Szabadság téren felépített több házakat annak idején úgymond kidezmembrálták, akkor mondom, kivettek egy területet, de ezt a területet nem csak kártették a vezetői telekönyvben volt, hanem mindig azt mondták, hogy se realizează cu situația neschimbată és suprafața neschimbată. Viszont ez most már sajnos nincsen így, és ezért szükséges, hogy csökkentsük tanácshatározattal ezt a területet. Tehát ebben a pillanatban 3788 négyzetméter van ebben a telekönyvben, de valójában csak 1830 négyzetméter, tehát mintegy 2000 négyzetméterre kisebb valójában a telep. Nincsen probléma a szomszédokkal, hiszen minden be van telekönyvezve. Egyrészt a Telekom betelepkönyvezte a postát, mi betelepkönyveztük a Kisboldogasszony utcát, két oldalról a Szabadság téren a patika háta mögött lévő parkolót, járdával, mindennel együtt, tehát egyszerűen nincs tévedés ebben, de le kell csökkentsük tanácshatározatot, el kell fogadni a tanács, hogy ennyivel kisebb, ahhoz, hogy ezt is tudjuk betelepkönyvezni, és tudjuk véghez vinni ezt a folyamatot is. Úgyhogy kérem tisztelettel jóváhagyni, hogy a Balogh város 28.437-es
telekönyvében az 1167/1/2/2 klubszám alatt szereplő terület a valóságnak megfelelően 1830 négyzetméter és nem 3288 négyzetméter, amennyit a sok hibás bejegyzéssel megmaradt telekönyv tartalmaz. Köszönöm szépen, Kettőszabadságos kérdés még. Beszéltek erről. Röviden, erről is ezt elfogadásra javasoljuk, azzal a megjegyzéssel jobb lett volna, ha többletet kellett volna elfogadni, nem a mínuszat. Igen. Kérdések? Azzal szóval. Ha nincsen, szavazunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a feladatot? Köszönöm szépen, a napirendi pontoknak a végére értünk. Maradtak a különfélék, ha vannak kérdések, vagy olyan dolgok, amit szeretnének megjutatni, akkor kérem, jelentkezzenek. Ha nincs, kérem a polgármester urat is, hogy akkor ennek mindig ezeken kívül valami egyedet. Tudomásom, most. Köszönöm szépen. Akkor megköszönöm mindenkinek a figyelmét és a hozzáállását, és kívánok egy kellemes délután mindenkinek. Kellemes hétvégét mindenkinek.